Sziasztok! Csináltam egy csirkekeltetőt. Elvileg úgy számoltam, ez 250 darabos lesz ez a keltető. Próbálom beállítani a szondákat elhelyezni. Tettem be még egy plusz szondát. 38 fokon van ezen a hideg oldalon, mert erre világít az égő. És ott a 37,8-ra van beállítva. Igen. És akkor most kapcsolt föl. És tartja a hőmérsékletet. Így néz ki belőle. Kész a tárca. Még gondolkodok rajta, hogy billenős legyen, mert még egy üveglapot tetejére fogok bevágni. Két szonda elhelyezése ott van. Így megoldva. Szerintem jó lesz. Ha tetszik, dobj egy lájkot!